Sziasztok! Most kelt fel ez a testem. Talán kb. 3 óra reikizésből. Általában úgy szoktam, vagy akkor szoktam ennyit rejkizni. 2 órát általában, hogy amikor felébred a test, és akkor utána megfürdetem, visszafektetem az ágyba, és akkor rejkizek sokat. Bár a sok az viszonylagos fogalom, kinek mi a sok, és mihez viszonyítva sok valami. Szóval nem akartam már videót készíteni, mert úgy gondoltam, hogy mindent elmondtam nektek. 580 videó rengeteg. Talán túl sok is. De eszembe jutott, hogy valamit lehet, hogy még nem mondtam el. Úgy emlékszem, hogy nem mondtam el. És ez sokat segíthet nektek. Ez pedig az, hogy amikor rejkízzük a lelkünket, testünket, akkor ugyebár feljöhetnek kellemetlen érzések, érzelmek, érzetek. Ugye ez egy tisztulási folyamat. Feljönnek ezek, és egy bizonyos ideig, mondjuk 1-2-3 óráig ott vannak, tapasztaljuk. Emlékek is, akár negatív emlékek. És aztán ugye eltűnnek, úgymond, tehát kitisztulnak. Ezt ahhoz szoktam hasonlítani, amikor tartottam reiki tanfolyamokat. Azt szoktam mondani, hogy hogyha van egy családi házunk, és a pincében ott rohad mondjuk 100 zsák krumpli, akkor ugye azt ahhoz, hogy kitisztítsuk, kidobjuk a házból, előbb fel kell hozni a földszintre, fel kell hozni a felszínre. Ráadásul ez alatt a tisztítási folyamat alatt, tehát amíg felcipáljuk ezeket a rohadt krumplikat, addig ugye hát megszenvedjük, mert hát senkinek nincs kedve rohadt krumpli szagot érezni, meg cipekedni, bár van, aki szeret cipekedni. Hát addig ez nem kellemes dolog, de utána jó lesz, amikor ugye már mondjuk a mai napi adagot kihoztuk, vagy felhoztuk a felszínre, és akkor utána ki is dobáljuk a házból, az ajtón, mert tegyük föl, hogy úgy van kialakítva a ház, hogy először ugye, na mindegy. És akkor mai napi adagot kidobtuk, és akkor jó, utána pihenünk, stb. Jól érezzük magunkat. Na, így néz ki a rejkizés is. De hogyha tovább megyek, akkor a igazi tartós, hosszantartó jó érzés
az akkor lesz, amikor már mind a 100 zsák rohadt krumplit felhoztuk a felszínre, aztán kidobáltuk. És tehát egész addig, amíg akár csak egy zsák rohadt krumpli is van a pincében, addig nem lesz igazán tartós, boldog élet senkinek. Tehát tök mindegy, hogy most rejkizik, vagy mit csinál, vagy nem csinál semmit, vagy anamézik, vagy pszichológushoz jár, vagy nem jár sehova, csak saját maga például mondogatja azt a mantrát, hogy megbocsátok, elmondja egymilliószor, vagy több milliószor, vagy azt, hogy szeretem magam, vagy fénymeditál, vagy tök mindegy, de tisztítja a lelkét, addig senkinek nem lesz boldog élete tartósan, amíg meg nem tisztul a lelke teljesen a negatív energiáktól. Tehát mik a negatív energiák? Hát a negatív érzelmek például harag, bánat, félelem, és hát ugye a negatív gondolatok is, negatív emlékek, és egyszer egy riporter, akit megriportoltak, mondta, hogy hát ő nem szereti, hogyha dicsérik őt, stb. Stb. És akkor mondta neki a másik riporter, hogy hát akkor lehet, hogy nem szereted magad eléggé. És akkor mondta az előbbi, hogy de, hát ő szereti magát, ez valami másik dolog lehet. Most ez a helyzet a legtöbb emberrel, hogy azt hisszük, hogy szeretjük magunkat. De amikor, vagy azt hisszük, hogy tiszta a lelkünk, vagy stb. De amikor például először elkezdi valaki mondogatni azt a mantrát, hogy szeretem magam, akkor a legtöbb ember elsírja magát. És akkor derül ki, hogy a lelke mélyén senki nem szereti magát. Most abban nem menjünk bele, hogy ez honnan ered, mert az hosszú. Mindegy. Jó. Tehát arra azt akartam csak mondani, most az az egész csak egy kitérés, kitérő volt. Az elmúlt 8 perc. Szóval, azt nem mondtam el eddig, hogy nektek, hogy nem kell megszenvedni azt, amíg reikivel vagy más dologgal tisztítjuk a lelkünket, és ugye feljönnek, ezek a negatív, vagy inkább úgy mondom, hogy kellemetlen érzések, érzelmek, emlékek, stb. Ezt nem feltétlenül kell átélni. Ki tudjuk cselezni ezt a dolgot nagyon könnyen. Én legalábbis ezt tapasztaltam. Tehát ez saját tapasztalatom, meg saját ötletem, vagy hogy mondjam. De feltételezem, hogy másnál is beválik. Egyébként mindenre nagyon egyszerű a megoldás. Mindenre. Na, szóval. Hát annyi az egész, hogy én azt tapasztaltam, hogy nagyon könnyen el lehet terelni a figyelmet. És ugye a figyelem az mindig egy kulcsfontosságú dolog a földi életben, hogy mire figyelünk. Nagyon-nagyon kulcsfontosságú, tehát ez az egyik hatalmas jelentőségű dolog, amitől függ az életminőség, tehát hogy valaki mondjuk szenvedéssel teli életet él, vagy boldog életet él. Ez attól függ, hogy mire figyelünk. Tehát az egyik ilyen nagy dolog,
ami megváltoztathatja az életed, az ez, hogy mire figyelsz. Tehát mondjuk megyünk egy utcán, és ha jobbra nézünk, ott van egy mondjuk veszekedő család, vagy akárki, ha balra nézünk, akkor pedig meg fölfele, akkor meg ott van egy szálló madár, vagy egy szép felhő, vagy szépen süt a nap, vagy akármi. És mi döntjük el, hogy melyikre figyelünk. Ugye, hogyha a veszekedő családra figyelünk, vagy mondjuk egy anyuka ordít a kisgyerekével, akkor ugye mi történik? Hát azonnal lesz egy negatív, vagy pontosan, inkább úgy mondom, hogy kellemetlen érzelmünk, igaz? Mondjuk sajnáljuk a kisgyereket. Aztán hirtelen lesz még egy kellemetlen érzelmünk, hogy haragszunk az anyukára. Aztán lesz egy negatív gondolatunk, elkezdünk ítélkezni az anyuka felett. Aztán elkezdünk agyalni, hogy hát miért csinálja ezt, meg mit tudom én, meg mi lenne a megoldás, meg esetleg eszünkbe jut, hogy mi hogy csináltuk, vagy mi velünk is ordított az anyánk, vagy mi is voltunk már anyák, és akkor mi is ordítottunk, akkor lelkiismeret furdalásuk támad, stb. És elkezdődik egy ilyen végtelen agyalás, és egyre több negatív energiát gyártunk. Ha pedig más dologra figyelünk az utcán, például, hogy milyen szép az a kis virág, milyen jó idő van, de jó, hogy van lábam, és tudok menni a saját lábamon. Hogyha nincs lábunk, akkor de jó, hogy van kerekes székünk, és tudunk gurulni, mert van, akinek nincsen kerekes széke. Láttam már olyat Magyarországon is. Nem kell elmenni Afrikába, meg Indiába. Nem volt kerekes széke a bácsinak, szépen négy kézláb közlekedett, már nem volt lába tértől lefele. És akkor valakik vettek neki egy kerekes széket, és hát nagyon boldog volt. Szóval ebből tudom, hogy nem volt neki kerekes széke, mert különben mondta volna, hogyha van otthon. Na. Szóval mindennek lehet örülni, lehet olyat találni. Hát egy srác, aki a szegedi csillagbörtönben volt, ami hát Magyarország legdurvább börtöne, azt mondta, hogy ő ott a pozitív dolgokból töltekezik. Hát elképzelni se tudom, hogy mi pozitív dolog lehet ott. De az biztos, hogy neked az életedben, meg nekem 1000-szer annyi pozitív dolog van. És az határozza meg, hogy szenvedés vagy boldogság lesz az életünk, inkarnációnk, hogy a pozitív dolgokra figyelünk, vagy a negatívra. Most erre mondhatná valaki, hogy jaj, hát az nem megoldás, hogy nem veszünk észre a negatív dolgokat, nem veszünk róla tudomást, homokba dugjuk a fejünket, stb. Na most el kell különíteni. Vannak olyan dolgok, tehát fel kell tenni azt a kérdést, hogy tudok-e ezen változtatni. Azon nem tudok változtatni, hogy az utcán valaki ordít valakivel, meg nem is az én dolgom. Meg én se szeretném, hogy valaki belepofázzon. Hogyha én bármit csinálok, akár kiabálok a kutyámmal, vagy gyerekemmel, vagy akármi. Igaz, te se szereted, hogyha valaki beleszól, hogy mit miért csinálsz, mert te tudod, hogy mik az előzmények, stb. Nyilván nem ok nélkül teszed azt, amit teszel. És ítélkezni a legkönnyebb, ugye, a külső szemlélő részéről. Na, jól elkanyarodtam. Visszatérve tehát a reiki, vagy más tisztító energia által felhozott kellemetlen érzések, érzelmek, emlékekről nagyon könnyű elterelni a figyelmünket, én azt tapasztaltam.
Tehát könnyebb, mint más esetben, amikor például nem rejkizünk. Tehát például most éppen mondjuk, ha rejkizek, közben hallgathatok egy videót a neten, vagy nézhetem, vagy könyvet olvashatok, vagy van, amikor az utcán menve rejkiztem a lelkemet, testemet, nyilván akkor más dolgokra figyeltem az utcára, stb. Nagyon sok tevékenység közben tudunk rejkizni, tehát ez nem kell, hogy egy külön időt vegyen igénybe, úgyhogy mindenkinek van ideje rejkizni. Lehet utazás közben, sorbanállás közben, evés közben, hajszárítás közben, stb. Stb. Tehát ez az, amit mondani akartam, és ez egy nagyon fontos dolog, hogy nem kell megszenvedni azt, amit felhoz a reiki, hanem egyszerűen tereljük el a figyelmünket, vagy hát elterelhetjük, ha akarjuk. Csak zárójelben mondom, jegyzem meg az ítélkezés témához, hogy pár nappal ezelőtt, amikor mentem az utcán a párommal, pontosabban ez az inkarnáció ment az utcán a játékban a párjával, akkor mondtam neki, hogy hát, ugye készítettem ezt a sok száz videót, és tehát, hogyha készítesz sok száz videót, és egyetlen egyszer valami hibát vétesz benne, valamit nem jól mondasz, valami hibát követsz el, akkor egyesek már készítik a mágiát, már dörzsölik a tenyerüket, már készítik a köveket a megkövezéshez, ugye, és hát azonnal ítélkeznek, és azonnal rácsapnak, rátapintanak, hogy na, ott hibázott a Justin Mátyás, vagy az akárki, és ezt azonnal ugye leírják hozzászólásba, meg üzenetbe, meg erről csámcsognak, erről beszélnek egymásnak, stb. Stb. Sajnos elég sokszor volt ilyen tapasztalatom. Na most ehhez két dolgot fűznék hozzá. Az egyik az, hogy soha nem mondtam, hogy szent vagyok, tökéletes ez az inkarnációm. Pont az ellenkezőjét mondtam sokszor, hogy én is sok hibát követtem el, vagy lehet, hogy még többet, mint bárki. Ugye az nem követel hibát, aki nem csinál semmit, aki pedig sok új dologba vág bele, sok mindent csinál, az sok hibát követ. Én ebbe a kategóriába tartoztam. Rengeteg hibámról beszámoltam nektek, csak ugye az szokott lenni, hogy valaki belenéz mondjuk pár videómba, vagy bárkinek pár videójába, vagy egy videójába, és akkor egyből ítélkezik, meg feltesz kérdéseket, meg stb. És abból látszik, hogy sokszor előfordult olyan is, hogy láttam, hogy az adott videót se nézte végig, ami alá hozzászólt. Ezt a kérdéséből lehetett látni, ugyanis magában a videóban benne volt a válasz a kérdésére. Tehát mondom, ítélkezni, okoskodni a legkönnyebb. Mindenki tud mindent, és mindenhez hozzászól. Tisztelet a kivételnek.
egyik. A másik, hogy mindenki tükör. Tehát bármi pozitívat vagy negatívat láttok bennem, vagy bárki másban, az bennetek is megvan. Tudom, hogy egyből rávágja az elme, hogy ó, nem, ez nincs meg bennem, nincs. De hogyha bátor vagy, és elkezdesz kutakodni a múltadban, igenis fogsz találni hasonló dolgot. Hogyha valami pedig kifejezetten idegesít minket a másikban, akkor 100%, hogy ez megvan bennünk, és azért idegesít a másikban, mert saját magunkban idegesít, tudat alatt az, hogy bennünk megvan az a tulajdonság. Na, de erről már többször beszéltem. A harmadik dolog, és ezt mondtam a páromnak, hogy azt nem kívánom senkinek, hogy azért végigcsinálja ezt az elmúlt 36 évet, amit én itt végigcsináltam a Földön. Egy évét se csinálnám újra, bár mondjuk volt egy olyan 5-7 év, ami normális volt, de a többi a szenvedés volt, szenvedésekkel teli, úgyhogy ezt nem csinálnám újra egy ilyen évét sem, nemhogy az összeset, és nem kívánom senkinek. Azt kívánom, hogy mindenkinek boldog inkarnációja legyen, és szerettem volna én is jól csinálni mindent, jó videókat készíteni, stb. Én körülbelül olyan 4-5 videómmal vagyok megelégedve az 580 videóból, tehát 4-5 videóra mondom azt, hogy jó, más néven tökéletes, én arra mondom, hogy jó, ami tökéletes, bár sok minden tökéletesnek látok, amit mások észre se vesznek. Na, hát például a napot, csillagokat. Hát csillagok érdekesek, mert én sokat nézegettem a csillagokat, és vannak olyan csillagok, amik változtatják a színüket, váltogatják sárga, kék, piros, zöld, és kb. Fél másodpercenként váltogatják a színüket, így villognak, és így pulzálnak. Tehát nem csak a színüket változtatják, hanem villognak is közben. Érdekes csillagok. Biztos fogsz te is ilyeneket találni. És hát furcsálom, hogy erről sehol nincsen szó. Senki nem beszél ezekről a csillagokról, vagy nem tudom, hogy mindegy. Na. Hát én szabad szemmel látom ezeket, pedig nem tökéletes a fizikai látásom. De hogyha távcsővel, vagy nem tudom mivel, vagy fényképezőgéppel, vagy kamerával rá közelítesz ezekre. Egyik videómban benne is van egyébként, egy régi videómban benne van, felvettem. Gőzöm nincs, hogy melyikben, szóval alig emlékszek néhány videómra, mármint a címére. Na, szóval, de szabad szemmel is lehet látni egyébként. És ugyebár a mi napunk is egy csillag, a Föld napja, inkább úgy mondom. Tehát a napunkat is mások úgy látják, vagy úgy nézik, mint ahogy mi nézzük az ő napukat. Érted? Tehát amiket csillagoknak nevezünk, ugyebár azok mind napok, és keringenek körülöttük bolygók, amikről ugyanúgy nézhetnek minket, pontosabban a mi napunkat, mint ahogy mi nézzük az ő napukat. Szóval, hát nagyon ideje lenne most már kijönni tényleg a sötét középkorból, és hogy teljesen nyilvánvaló téma legyen ez, hogy a nem tudom végtelen sok vagy mennyi bolygón mindegyiken van élet,
vagy hát sokon biztos, hogy van, stb. Stb. Na, jó, majd belinkelek egy videó listát erre, vagy erről a témáról. Na, de még amit szerettem volna mondani, az az, amit néhány nappal ezelőtt próbáltam ki, ez pedig a csend. Gondolatok csendje, szavak csendje, külső dolgok csendje, szóval mindenféle csend. És nekem személy szerint nagyon jó volt, tehát boldog voltam ezekben a percekben. Szóval egyszerűen, ha van kedved, akkor próbáljunk arra törekedni, hogy akár mindig, vagy akár csak, mit tudom én, most 5 percig, vagy valamikor 5 percig, hogy csendben legyünk. Gondolatok tekintetében is, szavak tekintetében is, meg olyan tekintetben is, hogy a külső zajokra, szavakra, stb. Ne figyeljünk. Figyeljünk inkább az érzeteinkre, érzéseinkre, tehát például, hogy mit érzünk a testünkben, vagy hogy milyen megérinteni egy tárgyat, vagy egy növényt. Azt is szoktam csinálni itt ezen a településen, belvárosban is, hogy bizonyos növényeket megérintek, megsimítok, miközben megyek az utcán, vagy valamilyen parkosabb részen. Meg kint a természetben is szoktam ezt csinálni, és nagyon jó. Nagyon jó. Szóval, ugye vannak, akik meg is ölelik a fákat. Tehát megérinteni, megsimítani a fa kérgét, törzsét, levelét, stb. És nagyon érdekes és jó érzés, és addig is, amíg ezekre az érzetekre figyelünk, testi érzetekre, addig is nincsenek gondolatok, vagy csak kevés. És ezáltal boldogabb az élet, én legalábbis személy szerint ezt tapasztalom. Ugyanis sok szenvedést a gondolatok okoznak. Olyan értelemben, hogy ugye aggódunk a jövő miatt, elkezdünk rajta agyalni, elkezdünk agyalni a múlton, hogy mit kellett volna máshogy csinálnunk, stb. Stb. És akkor ezek a dolgok feszültséget okoznak. És például azt is, vagy az is látható, hogy amiktől félünk, azoknak a 90-valahány százaléka nem történik meg. Tehát, hogyha megnézzük azt, hogy mi milyen dolgok miatt aggódtunk, féltünk, stb. Stb. Az elmúlt héten mondjuk, és hogy megtörténtek ezek, hát nem. Ugye? Tehát most arra nem is térnék ki, hogy ne nézzünk híradót, meg újságot ne olvassunk, meg stb., mert az annyira egyértelmű, hogy ugye legalábbis Magyarországon, tehát a magyar híradó, meg az amerikai híradó, az a Földön talán a legnegatívabb híradók. És ott van például USA fölött Kanada, és össze se lehet hasonlítani a híradójukat. Tehát a USA híradó, az amerikai híradó az ilyen, nem is tudom, hogy mondjam szépen, tehát így ömlik a vér benne, meg rettegél, meg minden, tehát erre megy ki a játék, és annyira látszik, hogy ez szándékos, érted? Tehát, hogy stb. Nem is folytatom, vannak erről dokumentumfilmek,
A kanadai híradó pedig olyan, hogy hát szép az élet, minden jó, milyen pozitív dolgok történtek ma, vagy tegnap, tudod, és hát persze, hogy 100-szor nyugodtabbak a kanadai emberek, mint az amerikaiak. Na. Jó, zárójel bezárva. Hát én nem is tudom, hány éve nem nézek tévét. Azt hiszem, hogy az elmúlt 7 évben talán, nem tudom, egy kezemen meg tudom számolni, hogy hányszor néztem tévét. És az a baj, hogy viszont YouTube-on párszor bele szopódtam én is az ilyen negatív hírekbe. Arra is egyszer előbb-utóbb rájön mindenki, hogy videókat se kell nézni, meg semmit. Mert megint ez a kérdés, hogy tudok-e változtatni a politikai helyzeten, a politikusokon, az egészségügyön, a nem tudom micsodán. Annyi minden van, ami miatt dühönghet az ember, meg félhet, meg aggódhat, meg stb., meg haragudhat, meg ítélkezhet. És közben meg eltelik a saját élete, és pont, hogy a saját problémáit, amiken tudna változtatni, pont az, amin tudna változtatni, pont azzal nem foglalkozik, hanem azzal foglalkozik, hogy az XY sztár mit csinált, meg politikus, meg stb. Stb. És közben így eltelik az inkarnációja, és nem csinált semmi érdemlegeset. Na, olyan értelemben értem az érdemlegest, hogy hát a saját lelki dolgait nem oldotta meg. És akkor azt viszi a következő inkarnációra. És akkor ugye úgy gondoljuk, mi sokat agyaló emberek, lények, hogy ugye hú, de fontos megnézni 5000 videót, meg ez is fontos, az is fontos, meg könyveket olvasni, meg stb. Minden nagyon fontos, meg értesülni az úgynevezett világ dolgairól, meg stb. És ezeket kitárgyalni másokkal, meg magunkban. Közben pedig sokkal pozitívabb az az ember, akinek gőze sincsen semmiről, egy földműves, tegyük föl, vagy asztalos, vagy cipész, vagy bárki. Amúgy tegnap láttam egy cipészt, a kis kicsi műhelye előtt állt az utcán, és annyira pozitív energia volt, hogy csak na. Szóval, érted, tegyük föl, élnek ilyen úgynevezett tudatlan emberek, most nem a cipészekről beszélek, hanem bárki, aki csak úgy végez valami egyszerű munkát, kapálgat, mit tudom én, mit csinál, és nem nagyon vannak gondolatai, lehet, hogy ugye szellemi fogyatékosnak is, vagy Down-kórosnak címkézzük, ugye, meg lenézzük, meg minden, és közben egy boldog ember, és pont, hogy tőle kéne tanulnunk azt, hogy hogyan legyünk boldogok. Tudod, mert tud örülni annak, hogy élvezi a munkáját, élvezi a mozgást, élvezi, hogy nyáron melegben fúj egy kicsit a szél, esik egy kicsit az eső, és mindent élvez, és tud örülni az idézőjelbe apró örömöknek, apró dolgoknak, de ezek nem apróak, hanem egyszerűen ez is egy ilyen elmekitaláció, hogy az a fontos, hogy milyen mobilod van, milyen autód van, meg hogy a politikusok mit csináltak meg, stb. Stb. És az egy jelentéktelen nem fontos dolog, hogy mondjuk egy szép virág, vagy egy kis virág van az út szélén, vagy hogy milyen az érintése egy fának, tapintása, vagy a levelének, vagy stb. Most ez kidönti el, hogy mi a fontos, érted? Nézzük meg a kisgyerekeket, hogy mi mit tartanak fontosnak. Szaladnak egy pillangó után a réten.
Gondolkodik arról ilyenkor a kisgyerek, hogy a Donald Trump mit csinált, meg a Claudia Schiffer, vagy mit tudom én kicsoda. Meg hogy milyen mobil, a jó mobil, meg a jó autó, meg mit tudom én. És ő boldog. Hát akkor tőle kéne tanulni, hogy ez, hogy lehetünk boldogok. Ki dönti el, hogy mi a fontos? Mi alapján? Hát nem az a legfontosabb, hogy boldogok legyünk? Jó, persze, hogy az embernek valamennyire terveznie kell, meg stb., hogy hogyan alakítja ki az életét, de én úgy látom, hogy 100-szor többet agyalunk ezen, mint amennyit kéne. Tehát ezt 1 perc alatt el lehet dönteni, hogy mit tudom én most, mit csináljak, hogy a kocsmába menjek, vagy a könyvtárba. És ez határozza meg az életünket, nem az, hogy 10 évre előre tervezünk. Nem az, hogy a nap jó részét agyalással töltjük, hanem ez a jelen pillanat döntése. Mindig a jelen pillanatban döntünk az életünkről. Azzal, hogy most a jelen pillanatban mit csinálok. Ez dönti el a következő 10 évet. Nem az, hogy készítek egy ilyen nagy tervet, meg állandóan tervezek, agyalok, stb. Hanem ez a jelen pillanat döntés, hogy felhívnak a haverok, hogy gyere, ünnepeljük meg a szülinapomat, vagy a Dezsőnek, vagy a Juditnak a szülinapját, gyere, igyunk, vagy valami, és akkor azt mondom, hogy nem. És akkor mondják, hogy jaj, ne legyél már ilyen hülye, meg mit tudom én, gyere már, ne sértsél meg minket, gyere el a rokoni összejövetelre, tessék, egyél tortát, ne már, ne sértsél meg, nem iszol velem együtt, nem eszel a tortából. Hát alig van benne több 1,5 kiló cukornál, hát egyél már, hát ne sértsél meg. A te egészségedet azt én leszarom, nekem az nem számít, az a lényeg, hogy velem igyál, meg egyél a sütimből, meg stb. Ugye ez a rokoni szeretet, ezt nevezik szeretetnek a Földön. Meg hogy mondják, hogy hát ne menjél kifutni, hát esik az eső, hát normális vagy. Hát megfázol, beteg leszel, ugye mondja a szülő a gyerekének, hogy beteg leszel, érted? Ez a szeretet, ezt nevezik szeretetnek. Belebeszéli a gyerekbe, hogy beteg lesz. Na, jó, zárója bezárva. Van egy ismerősöm, ezt még hozzá az előbbiekhez mondom, van egy ismerősöm, egy ilyen kis sportolt srác, erős, és mondta, hogy ő neki vannak olyan napok, hogy nem eszik semmit. Neki is volt, hogy a párja mondta, hogy hát, vagy nem tudom ki, rokonok, hogy hát egyél már valamit, vagy öltöz fel jobban, hát meg fogsz fázni, hát tiszta hideg van kint, ne egy szál pólóba menjél ki a mínuszfokba, meg ilyenek. De ő leszarja, ő nem foglalkozik ezzel, kimegy a mínuszfokba, pólóba, meg nem eszik, meg ilyen, aztán mégis 100-szor egészségesebb, mint ezek az emberek, akik neki meg akarják mondani, hogy ő vele mi lesz, ha ezt is ezt teszi. Mert ők ugye intellektuálisan tudják azt, hogy enni kell, enni, zabálni kell állandóan, abból lesz az energia. Az már nem érdekes, hogy kvantumfizikusok, meg nem tudom ki, Géczi Gábor fizikus is megmondta, hogy ez így nagyon nem igaz, szóval nagyon nem állja meg a helyét. Nem az ételből lesz az energiánk. De mindegy, nem menjünk bele. És ugye vannak olyanok, akik nem esznek, és bizonyítottan nem esznek, és kutatók, tudósok vizsgálják őket, nem esznek, nem isznak, és mégis élnek, dolgoznak, stb. Na, mindegy, na menjünk bele. Még egy dologról szerettem volna beszélni. Jó, még annyi a csend témához, az elme csendjéhez, és ahhoz, hogy az érzetekre, érzésekre is figyelhetünk a gondolatok helyett. Még annyi ehhez, hogy például érzelmünkre is figyelhetünk, ráadásul olyan érzelemre is, amit mi alakítottunk ki, vagy hogy mondjam,
tudjuk befolyásolni az érzelmeinket, tudunk változtatni az érzelmeinken, gyakorlás kérdése. Tehát például, hogyha mondogatjuk azt, hogy szeretem magam, és megpróbáljuk közben érezni is ezt, akkor egyre jobban fog sikerülni. Gyakorlat teszi a mestert. Mindenféle képesség kifejleszthető, vagy inkább úgy mondom, hogy visszahozható. Már eredetileg. Most ha eltekintünk az időtől, mert ugyebár idő nem is létezik, akkor mindenki képes mindenre. Szóval visszatérve figyelhetünk erre az érzésre is, hogy szeretem magam. Szeretem magam, szeretem magam, szeretem magam. Az már egy másik kérdés, hogy ki mit ért ez alatt, hogy magam. Hogy a testét érti rajta, vagy a lelkét, vagy a valódi önmagát. És így már el is jutottam oda, amit mondani akartam. Ami pedig az, hogy akik szeretnének ébredezni, mert nincsenek már földi céljaik, és hát szeretnének egy nem földi életet élni, de hangsúlyozom, hogy ezt úgy is lehet élni, hogy a testük az a földön marad, földbolygón, és továbbra is ugyanúgy tud tevékenykedni. Csak közben lelkileg, tudatilag mást élnek át, vagy mást is, mert nem a testükkel azonosítják magukat, nem is a lelkükkel, nem az emberi érzelmekkel, nem a gondolatokkal, hanem, ha engem kérdeztek, a valódi önmagukkal. Most ez kérdés, hogy ki mit tekint ennek. Mindenki olyan úton járjon, ami számára a legjobb, vagy amit szeretne. Ébredezés utakra gondolok, mivel több út is van, de ugyanoda vezet. Például Moji, M-O-O-J-I, nek is vannak magyar feliratos videói. Egy ikonra kattintással a videó alján elő lehet hozni a magyar feliratot. És például az az egyik ébredezős út, amit ő képvisel, amiről ő beszél, amit ő tanít. Nagyon tudom ajánlani egyébként, annak ellenére, hogy én egy teljesen más utat, teljesen más útról beszéltem nektek a videóimban, de ezek az utak, ezek, mondom, mindegyik jó, amelyik jó, hogy mondjam, szóval, hogy amelyik tényleg eredményes, az jó. Tehát itt megint az, hogy nem kell vitatkozni egymással, hogy most melyik út a jó, mert mindenkinek más a jó, talán. Lehet saját utad is, amit te fedeztél fel. Tehát ez olyan, mint egy hegy, amire nyilván több úton fel lehet menni, tegyük föl. Nem csak egy adott kijelölt úton. Tehát lehet az északi oldalán, déli oldalán, és a többi lehet a lankásabb oldalán, tehát ami hosszabb út, de könnyebb út. Lehet a meredekebb oldalán, lehet a erdővel borított oldalán, amiben, mit tudom én, tüskék szaggatják az ember ruháját. Lehet az aszfalt úton, ahol meg autók zúgnak el mellette, lehet, hogy kényelmesebb ott járni, ott felmenni a hegyre, viszont állandó zaj meg füst van. Szóval különböző utak vannak,
És amikor felérünk a hegy tetejére, akkor látjuk igazából, most az ébredezésről beszélek, akkor látjuk, hogy igazából nem is egy hegytetőn vagyunk, hanem akkor vagyunk a felszínen. És ahol eddig voltunk korábban, az pedig egy mély gödör. És onnan másztunk ki. És ugye akik a gödörben vannak lent, azok azt hiszik, hogy csak az a világ, és csak az létezik. Meditáció, milyen hülyeség az, csendben ülnek az emberek, ugye. Viszont, hogyha valaki elkezd meditálni, és rendszeresen meditál, én 7 éve meditálok, azt hiszem, várjál, mindjárt kiszámolom. Ja, 7 éve. Előtte én is azt gondoltam, hogy hát mi az, hogy meditáció, hát ülnek csendben, mi értelme van annak, stb. Aztán, amikor ugye megtapasztaltam, hogy hát úgymond egy másik világ nyílik ki az ember előtt meditációval, hát akkor azóta tudom, hogy ez elmondhatatlanul nagy kincs a meditáció. Én fénymeditációt tapasztaltam számomra a legjobbnak. Sok más meditációs technikát is kipróbáltam. Majd belinkelek a videó leírásába a fénymeditáció videó listát is, de szinte minden videóm leírásában megtaláljátok ezt a videó listát. Jó, szóval, és amikor elkezdünk meditálni, és egyre többet meditálunk, tegyük fel fénymeditációt, és már régóta meditálunk, régóta rendszeresen meditálunk, akkor kipróbálhatjuk azt, hogy amikor meditációban már tapasztaljuk azt, hogy kik vagyunk valójában, és úgymond kívülről, felülről, vagy hogy fogalmazzam, nézzük azt a testet, amit használunk, sőt, még jobb, ha már azt a lelket is kívülről, felülről tudjuk látni, amit használunk. Szóval tegyük föl, hogy már elértük ezt az állapotot, és rendszeresen elérjük meditációban. Akkor próbálhatjuk ezt úgymond kivinni, vagy átvinni, vagy hogy mondjam, átmenteni a földi emberi életünkbe, játékunkba is. Tehát, mit értek ez alatt? Azt, hogy meditációban előhozzuk ezt az állapotot, és próbáljuk ezt az állapotot megtartani, fenntartani, miközben mondjuk megpróbáljuk kinyitni a szemünket, és úgy is megtartani ezt az állapotot. Mondom még egyszer, gyakorlat teszi a mestert, gyakorlással mindent el lehet érni. És tapasztalatból mondom, hogy el lehet érni. És amikor már rendszeresen működik, ez megy, ez így, hogy nyitott szemmel is meg tudjuk tartani ezt a tudat állapotunkat, hogy tudjuk, hogy kik vagyunk, és azt tapasztaljuk, hogy kik vagyunk valójában, és úgymond kívülről, felülről látjuk. Hát most nem lehet ezt jobban megfogalmazni, nem elegek a szavak, tehát nem tudom ezt jobban megfogalmazni. Kívülről, felülről látjuk a testünket, lelkünket. Hogyha már ez így megy, nyitott szemmel is, akkor megpróbálhatjuk, hogy
megmozdítjuk az egyik ujjunkat, és közben szintén megtartjuk, próbáljuk megtartani ezt a tudati állapotunkat, tudatunknak ezt a ébren levését, vagy hogy mondjam, és így tovább. És ezzel így el lehet jutni egészen odáig, hogy mész az utcán, a játékban, a testeddel, és közben tudod, érzed, tapasztalod, hogy ki vagy valójában. Na most feltehetné valaki azt a kérdést, hogy jó van Mátyás, de ez mire jó? Hát, két dologra jó, hogy válaszoljak erre a kérdésre. Az egyik, hogy tökéletesen boldog életünk lesz. Mivel ugye az, hogy milyen életünk van, az bennünk zajlik le. Tehát nem a külső dolgoktól függ. Most lehet, hogy valakinek tök egyértelmű dolgot mondtam, valakinek meg tök új dolgot mondtam, de lényeg, én is tapasztaltam, hogy nem a külső dolgoktól függ. Van, aki egy munkatáborban is tudott boldog lenni, van, aki meg a palotában sem tud boldog lenni. Nem a külső dolgoktól függ. Van, aki azon bosszankodik, hogy már megint elment az internet, valaki meg életében nem látott még számítógépet, mobiltelefont, stb., mert egy nyomortelepen él. És ő is tud boldog lenni. Megnézhetitek azt a videót, hogy a legboldogabb királyság, Bhután, BH, ez az országnak a neve, hogy Bhután, egy dél-ázsiai ország, a lakosságának a nagy részének szinte semmilyen nincsen, mégis boldogok, boldog emberek. De hát igazából Afrikában is vannak ilyen népek, mindig mosolyognak, holott a mi szemünkkel nézve semmiük nincs, de ők valójában lelkileg gazdagabbak, mint mi. Megint attól függ, hogy mire figyelünk. Na, de visszatérve az ébredezésre, tehát az egyik haszna az, hogy boldog életünk lesz. A másik haszna pedig az, hogy egy játék lesz a játék a számunkra, az élet, hát egyesek életnek nevezik. Játék lesz még olyan értelemben is, hogy tehát például én úgy vagyok ilyenkor, hogyha ébren megyek az utcán, ébrenlétben, mindig zöld lámpát kapok. Tehát megyek az utcán, elérkezek egy zebrához, és pont akkor vált zöldre a lámpa, hogy gyalogosan megyek. Stb. Mindig bölcs dolgokat mondok olyankor, de nem azért, mert én külön lennék bárkinél, hanem ez mindenkire igaz. Tehát aki ébren van, mondjuk egy percig, és akkor mond valamit, az biztos, hogy egy nagy bölcsesség lesz. És a többiek tátott szájjal fogják hallgatni, akármilyen materialisták, vagy akárkik. Ez így van, én ezt tapasztaltam legalábbis. Mert ebben az állapotban egyszerűen minden tökéletes. Minden tökéletesen működik. Bölcsességek jönnek ki a szádon. Valódi szeretet van benned, valódi szeretet vagy, valódi szeretet sugárzik belőled. Minden tökéletesen csinálsz. Körülötted minden. Szóval egy játék. Játék az élet. Játék a játék. Olyannak kéne lennie, olyan volt eredetileg. Csak mivel elfelejtettük, hogy kik vagyunk, és totál más dolgokra kezdtünk el figyelni, más dolgokat jelentősnek tartani, és a játékot véresen komolyan kezdtük venni, stb. Stb. Ezzel elcsesztük az egészet, és olyan dolgokon aggódunk, meg olyan dolgokat tartunk fontosnak, amik egyáltalán nem fontosak.
hogyha megnézünk egy kisgyereket, ő játéknak fogja fel a játékot. Tehát szalad a réten, és nem a tőzsde árfolyamokon agyal. Játéknak veszi a játékot. És közben mi is játszunk, csak mi meg a játékot valami olyan dolgnak tekintjük, hogy hú, hát ezt kell csinálnom, azt kell csinálnom, ennek kell megfelelni, annak kell megfelelni, elvárásoknak, főnöknek, hú, mennyi pénzem van, több pénz kéne, mit tudom én mi. Miért? Tehát, hogy ez valahol így le van írva, hogy ilyen és ilyen mobilt kell venned? Tehát, ha megnézed, hányan panaszkodnak például Magyarországon, hogy nincs elég pénzük, meg a mit tudom én, ki politikus mennyi pénzt lenyúlt, meg minden, aztán közben cigiznek, piálnak, stb. Stb. Hát annyi pénzt szórnak el olyan dolgokra, amire nem kéne, vagy elutaznak 10.000 kilométerre nyaralni rengetegen. Hát most itt van július, augusztus, úgy kiürült a város, hogy csak nézek, hogy nincs ember szinte. Hát ezek sírnak, hogy nincsen pénzük. Hát mindenki nyaralni van. Hát én még nem voltam igazi nyaraláson így a 36 évben. Érted? De én boldogabb vagyok itt, mint ők Korfún, meg Hawaii-on, meg nem tudom, hova mennek nyaralni, milyen tengerpartokra, meg minden. Hát olyan csodálatos tájak vannak itt is, a városon kívül. Hát ki kell gyalogolni, az ugye egy óra, vagy hát van, aki autóval megy ki, nekem nincs autóm, én kigyaloglok. És gyönyörű szép tájak vannak itt is. De hát ő azért dolgozik egész évben, ugye, napi 12 órát, hogy kimehessen aztán Korfura nyaralni. Meg megvehesse az ilyen mobilt, meg olyan autót, meg stb. Hát ha boldog ember, akkor jó van, de hogyha nem boldog, akkor észre kéne venni, hogy olyan ott keresi a boldogságot, ahol nincsen. Mert százszor boldogabb nála az az afrikai család, akik ott a porban játszanak a gyerekek, egy eldobott konzervdobozzal, meg stb. Készült egy ilyen dokumentumfilm is, hogy nem tudom mi a címe, felvették, tehát a stáb töltött valamennyi időt egy afrikai családdal, akik mondom így a porban játszottak a gyerekek, tökéletesen boldogok voltak, ott ült a porban az anyukájuk is, melle nem is volt eltakarva, boldogok voltak, érted? Sütött a nap, lehetett 50 fok, boldogok voltak. Nevettek, stb. Azon kisgyerek, amit itt ugye a nyugati ember kidobott konzervdobozt, és ugye elvittük oda, és ott oda leborítjuk Afrikába. Ők azt ott kihalázták a szemétből, és akkor azzal játszott a kisgyerek, hogy feje tetejére tette, és úgy próbált menni, és amikor leesett a feje tetejéről a konzervdoboz, akkor mindenki nevetett. És boldogok voltak. Felvettek egy ilyen családot, ugye a stáb felvett egy ilyen, nem tudom, kazah, vagy nem tudom milyen családot, akik ilyen jurta sátorban éltek, ott a kecskékkel, meg nem tudom mivel. Ott úgy volt, azt hiszem, hogy ha már 0 fok volt, akkor már kiengedték a gyerekeket játszani, mert az már meleg. Meg ott benn volt a kecske, a jurta sátorban mászkált, meg a tyúk, meg nem tudom mi. Felvettek egy ilyen családot, meg felvettek egy ilyen New York-i családot, ahol a gyerek állandóan sírt. Ott volt a beton dzsungelben, tele volt pakolva játékokkal, meg minden, és állandóan bőgött a gyerek. Az volt az egyetlen gyerek, aki sírt. Szóval valamit nagyon elcsesztünk. És nem... hogy mondjam... tehát találjuk meg a visszavezető utat a normális élethez. Aki szeretne, az ébredezhet is.
És akkor tényleg játék lesz a játék a számára. És egy boldog játék.